Hú, sikerült összehozni a végére mindent. Lesz egy 28 percünk beszélgetni így a profilértékelő verseny előtt. Szóval... Pont elég. Igen. Nagyon szépen köszönöm egyrészt, hogy elfogadtad ezt a dolgot. Tökéletesen összejött, hogy visszajött az áram. Egy pár szóban összefoglalom neked is, hogy mindenkinek az történt, hogy a város felében leomlott az áram és vízhálózat, és a poén kedvéért internet se volt ezen időszak alatt, mert tehát amúgy minek is lett volna, és hát ezt így sajnálom, ez egy véletlen egybeesés, vagy nem tudom, összeesküvés minden egyes alkalommal, amikor van Szubaton történnek ilyen vicces események. Szerintem direkt csinálod a nézettség miatt. Hát, akkor valakivel jól összevesznék. Tehát az még megoldás. Na, viszont, akkor szerintem kezdjünk is bele. Elfelejtettem tőled kérni képet, meg minden ilyesmit, hogy itt lent ott legyen a neved, viszont szerintem, mivel tőled érkeztek, így az emberek eléggé sikerült megismerniük gyorsan. Valami olyasmi, igen. Nem tudom, hogy így azok, akik éppen nézték a te streamedet, nyilván mindenki nem jött át hozzám, mert így azt se tudják, hogy ki vagyok, de aki ott volt nálam, az most itt van szerintem mind. Jól összejött a dolog. Ja, örülök egyébként, hogy nagyon jó ötlet volt. Tényleg köszönöm, hogy átvetted addig a dolgot, és addig streameltél. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Streamem? Na, akkor szerintem kezdjük is az első kis alapvető dolga, hogy van 5-6 kérdés, amit így megfogalmaztam, meg mondtam már neked, hogy kérdezzük meg, és az első, ami amúgy érdekelne, hogy mi volt a motivációd, amikor elkezdtél streamelni? Motivációm? Főként az, hogy észrevettem, hogy iszonyatosan sok időt töltök el a Genshinbe, és elgondolkodtam, hogy közben elmegy mellettem az életem, és úgy döntöttem, hogy kicsit hasznosabban is el lehetne ezt az időt tölteni, nem? Főleg, mert már régóta tervezgettem ilyesmiket, hogy én streamelek, hogy én valamiféle YouTube tartalmakat akarok csinálni, csak nem igazán tudtam, hogy mit. És mivel annyi időm volt a Genshinbe, meg annyira élveztem csinálni, miért ne kötöttem volna össze a kettőt, érted? Ja, kicsit fölmértem úgymond a piacot, tehát hogy így utána néztem, hogy milyen elérhető kontentek vannak Genshines témában YouTube-on, és láttam, hogy elég csekély, tehát hogy így szinte semmi. Úgyhogy úgymond láttam, hogy na igen, ez itt egy betöltendő fekete lyuk. Úgyhogy így vágtam bele ebben. Nagyon féltem, úgy érzem, hogy évekig halogattam azt, hogy belevágjak ebbe. Korábban Sims-es tartalmakat akartam egyébként csinálni, és ja, itt vagyok. 1 éve kezdtem egyébként, és tökre haragszom magamra, hogy nem kezdtem el korábban. Szóval egyrészt nagyon meg vagyok lepődve, hogy csak 1 éve, én azt hittem már, hogy sokkal régebb óta csinálod. Másrészt most csúnyán nézek magamra, mert nekem abszolút nem jutott eszembe, hogy YouTube-ra ilyen hosszabb jellegűen csináljak bármilyen videót. Nincs ezzel semmi probléma. Visszavágás volt az egyetlen dolog, amit így csinálgattam. Tisztázzuk le nagyon gyorsan előre. Én úgy tudom, hogy te dolgozol is egyébként az egész Herceurca mellett. Azért mondom, hogy tisztázzuk le előre, mert minden második ember úgyis megkérdezi. És amúgy mennyi időbe szokott kerülni egy videó, vagy egy kisebb-nagyobb stream előkészülete, vagy maga a videó elkészítése? A streamek viszonylag spontánok, ott nagyobb előkészületek nem, tehát úgy veszem észre, hogy te inkább streamer vagy, én meg inkább ez a YouTube irány felé hajlok. A YouTube videókat elkészíteni, az több nap. Tehát, hogy ott a legnagyobb meló igazából a scriptírás, tehát ameddig egy ilyen hosszabb edukációs jellegű videónak megírom a szövegét, az elég hosszú idő szokott lenni, és utána nyilvánvalóan, amíg elkészítek hozzá minden képi tartalmat, utána mire összevágom. Hát azt mondanám, hogy ha szünetek nélkül dolgozok, akkor olyan 2 nap. Wow.
És amúgy nem félsz, amikor így megcsinálod, hogy feltöltöd, és mi fog, milyen számok, milyen elérést generál, meg minden ilyesmi? Nem, az elején féltem nyilvánvalóan, mikor még új volt, de most már kialakult egy ilyen minta, kialakult egy rendszer, kialakult egy nagyon jó közösségem, imádom őket egyébként. Ez a legjobb része az egésznek, hogy annyira szuper kedves és elfogadó emberekkel találkoztam, pedig ettől féltem, ezért nem álltam neki évekig, mert nehezen viselem a kritikát, és úristen, mit fognak mondani, és én ezt hogy fogom elviselni. Ez nyilván ez egy elég nagy visszahúzó erő volt, de iszonyatosan kedves, befogadó, szuper embereket ismertem meg. És videóról videóra egyre kevésbé félek, úgymond. Kialakult egy rutin, tehát nyilván egyre több tapasztalatom is van, egyre gyorsabban vágom a videókat. Nem aggódok a nézettség miatt egyáltalán. Szerintem nekem ezek a számok a legnagyobb ördögi köreimbe belemászok. Én most csináltam először most az utolsó 3 videóm volt olyan, amit csináltam, hogy először írtam scriptet valamihez, és először próbáltam meg fordítást is csinálni valamiből, és borzalmasan hangzik egyébként, így visszahallgatva, utálom, de elvileg tetszett pár embernek. Viszont tényleg én nem vagyok ennyire a videós sémában benne, sokkal gyakrabban és sokkal többet streamelek. Valahogy jobban jön ez a spontán. Látom, neked inkább ez az élő a vibe-od, nekem pont fordítva. Úgy vagyok a videókkal, hogy megcsinálom, és nem tudok utána élni. Szóval gyakorlatilag vagy a telefon, vagy a telefon a kezemben van, és nézem hogy mi történik percről percre, vagy meg van nyitva 6 ablakban az összes dolog a gépen, és így átkattingatom, hogy vajon ez történt. És nemrég volt egy videóm, ami egy trash volt. Egy poén trash volt, egy tech csatornát próbálok elindítani, és azt hittem, hogy felrobbanok, amikor így egyszer csak azt láttam, hogy 2 hét után egy videó, hogy 2 hét után kaptam egy ilyen telefonrezgést, hogy azt hittem, hogy tönkre megy a telefon, úgy elkezdett rezegni, és aztán ott tartottunk, hogy 101 000-en látták a videót, ami egy poén. Ami egyébként egy poén, és semmi nincs beletéve, és így... Sosem tudhatod egyébként, hogy így mire fognak ráharapni. Főleg abban, amit te csinálsz, azért csinálod ezeket a short form videókat, meg nyomod a TikTokot, és a TikTok az tényleg ilyen iszonyatosan kiszámíthatatlan. Úgyhogy egyébként respekt, mert én a TikTokot nem merem elkezdeni. Amúgy szerintem teljesen nyugodtan. Az egyetlen tanácsom, amit így személy szerint magamnak is mondok, meg kellene én is fogok, hogy ki kéne kapcsolni a kommenteket. Mert egyébként nagyon cuki a közösség ott is, és rengeteg ember van, aki nem tud a játékról sok mindent, és nem tud erről a communityről sem sok mindent, és csak így felületesen látja, és egyrészt nagyon menő, amikor így belelátnak, másrészt rengetegen szokták megköszönni, hogy amúgy nem tudták. Amúgy tök jó. És ahogy te csinálsz karakterbuild videókat, szóval azokat még én is szoktam nézni, és például a furinásról akarok csinálni még egyet, és így nagyon gondolkoztam, hogy cringe lenne, mert ugye a tiédet néztem meg, és így eszembe jutott, hogy mit lehetne kijavítani. Na nézzenek oda, kijavít. Nem, az egyénben mit lehetne kijavítani. Nagyon nagy csúszásban vagyunk egyébként a streamen, és nagyon vicces ez így, úgyhogy bocsánat, hogyha ilyen fura reakcióim vannak néha. Nem hallasz amúgy DC-n, vagy az arcomban? De, hallak, csak közben nézem a streamet is, és ilyen nagyon cringe az egész. Ja, gyorsan, akkor menjünk vissza nagyon az elejére, próbálom átdobni a kérdéseimet, és az első nagyon érdekel, hogy te hány évesen kezdtél el először játszani, és min? Hány évesen kezdtem először játszani, és min? Mikor első osztályos voltam, tehát 7 éves, akkor kaptam meg az első PC-met. És ez egy olyan PC volt, amin már volt némi múltam, mert előtte a nagynénémé volt, és már előtte is játszogattam ott nála, de akkor megkaptam. Tippelhetek? Sims 2? Nem, akkor még nem volt Sims 2. Ja, én kérek elnézést! Várjál.
De a Sims 2 már megjelent, de ez a gép még nem vitte volna el, meg Á, azt se tudtam még, hogy mi az a Sims. pedig azt hittem az volt a start game. Egy nem, egy Klav nevű játék volt az én kedvenc játékom, nem tudom, mond bármit. Gyorsan ráguglizok, hogy... Klav. Szlav, dupla V-vel. Egy kalózmacskáról szól, akivel ki kell jutni a börtönből sok-sok pályán át, és kutyákat kell legyőzni minden szinten. Ez de jó! Egyébként most Nagyon jó Android játék. játék van. Nagyon-nagyon jó játék. Azóta is többször lejátszottam, így pár évente rám jön, hogy lejátszom ezt a játékot. Meg mi volt még rajta, ez ilyen első Prince játék, meg nagyon-nagyon sokféle játék volt, de én még aknakeresővel is el voltam egyébként. És igen, aztán jól érezted, jött a Sims korszak. Az már 1 évvel később kaptam egy új számítógépet, és a pasi, aki összerakta a számítógépet, nagyon sok játékot felrakott, köztük a Sims 2-t is, és akkor még nem tudtam, hogy ez milyen szinten elindította az életemet. Én olyan szinten foglalkoztam, volt Simses weboldalam, mi Simsztorikat készítettünk a legjobb barátnőmmel, pont tegnap beszéltünk egyébként róla, hogy bakker, be kéne fejezni, annyira rossz, hogy nem fejeztük be. Szóval Isten nyugosztalja a Laci bácsit, aki a számítógépemet összerakta, mert abszolút neki köszönhetek egy csomó mindent. Ja, Sims 2. Úgy érzem, hogy lesz Laci bácsi merchöd. Sajnos nincs róla képem, de amúgy abszolút lenne. Vagy lehet, hogy egy ilyen sima I love Laci bácsi. Igen, ez a szívecske Laci bácsi. Minden Úristen, van itt valaki a chaten, aki ismeri a Captain Clavot. Jaj, de jó, Daci, örülök neked. Valamikor tartok Clav streamet egyébként. Most, hogy ez így feljött, tuti, hogy fogok Clavot streamelni. Szerintem Próbáld ki te is, nagyon nagy fán. Biztos vagyok benne, hogy kijátszott. Szerintem a Dacinak nincs olyan játék, ami így a 2000-től 2010-ig pörgött, és így az emberek elindultak, amivel nem játszott, és amit nem játszott olyan szintig, ami már undorító. Ő az az ember, aki 48 órán át nem aludt, nem ment WC-re, nem evett, nem csinált semmit, végtolta a Genshin sztorit. Leült, és végig tolta, és utána, mint egy zombi, felállt, és ment aludni. Kemény, wow! Ő egy ijesztő ember. Úgy érzem, hogy ez egy rossz lavinát fog elindítani. Na, de ugorjunk a következő kérdésemre, hogy te mikor kezdtél Genshinezni? 2022. április 22-én. Arra számítottam, hogy mondd azt egy olyat, hogy 1-2 éve, nem pontosan, hogy... A 2.6-os verzió idején, amikor a végtelen hosszú Ayaka banner volt. Én akkor hagytam majdnem abba. Nekem akkor volt az, hogy majdnem. Igen, ott úgy voltam, na vége, nem megy, nem csinálom, nem akarom. Gyerekes hisztéria, meg ilyenek, és ezt mondtam, hogy nem. De valahogy átlendült azon is a dolog. Nagyon jók voltak ezek a spekulációk, hogy mi lesz, az lesz, úgy fog jönni, vagy több lesz abból, kevesebb lesz abból. Minden banner ilyen hosszú lesz? Azok fanok voltak. Lenne. De ez a Covid miatt volt, nem? Az egy ilyen kínai Covid eset volt. Egyébként az lenne fan, ha minden nap cserélődne a banner. No. Mint egy ilyen Valorant shop. És akkor így most láttam egy ilyen fanmade konceptet, nem tudom, láttad-e, hogy úgy akarják azt kivédeni, hogy ne legyenek tripla bannerek, hogy minden karakter a születésnapján kap egy egynapos bannert. Erről hallottam. Ez nagyon remélem, hogy így lesz. Ez abszolút egy fan-made koncept, nem tudom, hogy a MiHoYo rávetette a szemeit, vagy ilyesmi, mit gondolnak róla. Fura lenne. Olyan is terjedt amúgy egy ideig, hogy ugye valamelyik fanportál nagyon szépen kifejtette a Furina sztorit, hogy szerintem mi az, és a Genshin-esek ott rátaláltak, és megváltoztattak a sztoriban pár elemet, mert bazd meg letippelte az egészet úgy, ahogy megírták. Tényleg? Igen, ez így terjed amúgy Twitteren, még most is találkozok egy ilyen poszttal, ahol ezt kiemelik, szóval hogy nem confirmed, szóval nincs visszaigazolva, viszont amennyien terjesztik, nagyon gyanús, hogy van igazság alap benne.
Sem lehet tudni ennél a közösségnél. Igen, egyébként. Amúgy, ami még nagyon érdekel, és szerintem lehet az egyik leggyakoribb kérdés, amit megkapsz, melyik a kedvenc karaktered? Szerinted lehetséges ebben a játékban egy kedvenc karaktert kiválasztani? Nem, mondjuk, hogyha úgy veszed, hogy elemenként, vagy szétveszed, hogy férfi, női, Liyue, Mondstadt, Inazuma, így sorba, akkor lehet Na, ha ennyire részletes, akkor nagyon sokat felsorolnék. Úgyhogy elmondom, hogy a top kedvenceimet. A Kazuha, egyértelmű. Ő volt az első Genshines szerelmem. Nyilvánvalóan akkor volt a nyári event, mikor játszani kezdtem, úgyhogy nagyon könnyű volt őt megszeretni. Az az event egyébként a mai napig a kedvencem, annyira jó volt. Tényleg Aztán Jámikó. Ő neki a személyiségét bírom iszonyatosan. Ez a mysterious mastermind nőszemély. Én ezzel rajongok. Nagyon-nagyon szeretem Mikót. Lini. De nem tudok mit mondani. Nagyon sokáig kibírtam, hogy ne kívánjak Linire, de végül az elvetemült rajongásom miatt meggyőzött a közösségem, hogy megszerezzem Linit. És most az új verzió, az új Archon Quest miatt nem tudom tovább tagadni, hogy Nevület és Furina belopta magát a top 5 kedvenc karakterembe, úgyhogy ők öten a kedvenc karaktereim. Ha. Mondjuk azt hittem, hogy több van, én így ilyen 15-20 névre számítottam egyébként, de ez így tök oké. Amúgy, ami még különösen érdekel, hogy melyik a legutáltabb kérdés, hogy meg szoktál kapni, amit folyamatosan kérdeznek, és szinte utálsz már rá válaszolni. Nem, nincs ilyen. Azt utálom, amikor, tehát szoktam karaktereket nézni, amit egyébként nagyon élvezek csinálni, ma is fogjuk csinálni. Azt nem szeretem, amikor egy karaktert úgy nézek meg, hogy tudom, hogy egy nappal előtte is megnéztem, és változott rajta 2%-nyi stat. Na, azt nem szeretem. De igazából ezzel sincsen úgy komolyabb problémám, tehát hogy így nincs nagyon olyan kérdés, amit nagyon utálnék megkapni, legalábbis nem jut eszembe. Neked van ilyen? Amikor játszom bármi mással, bármivel, ha csak beszélgetős műsor megy is, és akkor eltelik 5-10 perc, és mikor lesz Genshin? Mikor lesz? Rég volt. Lesz Genshin? Nem akarsz esetleg? És így állok, és így nézem, hogy barátom, nem akarok véletlenül se Genshinezni, de köszönöm. Azért nem Genshinezek, arra hogy gondoltál? Igen. De ezek a mikor lesz kérdések, amúgy ezek értem, hogy miért borítanak ki amúgy minden streamert, és értem, hogy tökre elfárad mindenki tőle, és a kedvencem, még a másik kedvencemet ne ragudj, hogy így tovább beszélek a dologról, de az, amikor nálam van valaki, és valaki besegít mondjuk a streamelésben, együtt toljuk, vagy hülyeskedünk, és akkor valaki leírja, hogy amúgy miért nem ő streamelben jobb? És akkor így, de azért, mert ez nem az ő csatornája, átmész oda, ja bocs, nincs, és akkor így, bam, mind blow, neki nincs. Ja, ilyen egyébként nálunk is van. Már hogy így sokszor streamelek együtt a barátommal, és mikor lesz olyan stream, hogy inkább Dominik veri az Abiszt? Mikor lesz Dominik Gaming? Mikor lesz? Majd inkább nyit nekem Dominik? De hogyha meg lenne... Amúgy valahol meg tökre imádom, hogy ennyire imádják, szóval ez így tök jó, tehát hogy így nem bánom, de ja, így fura néha. Meg volt, hogy barátnőmmel streameltem, és így nem akar inkább a másik lány ide ülni közelebb a kamerához? Szóval vannak ilyen fura dolgok, de igazából nem különösebben zavarnak, vagy hatnak meg. De furcsák ezek a dicséretek, amikor úgy dicsérnek meg, vagy úgy dicsérik meg a másikat, hogy amúgy ő jobb, vagy mi lenne, ha ő? Ezek ilyen kicsit furcsák. És amúgy mi a véleményed arra, hogy így a unblock a Twitch és a YouTube között, hogy mennyire érzed azt, hogy az egyik platform jobban elvisz, mint a másik?
hogy ha mondjuk választanod kellene, borzalmasan fogalmazom meg ezt a kérdést, mindjárt nyakon vágom magam, hogyha választanod kellene, hogy melyikkel foglalkozol többet, mondjuk úgy a jövőben, akkor melyik lenne, a YouTube felé húznál, vagy inkább Twitch-en tolnád tovább? YouTube, egyértelmű YouTube ez. Leginkább úgy tudom megfogalmazni, én régen színésznek tanultam, ez volt a nagy álmom, hogy én színész legyek, aztán totál kiégtem belőle, lényegtelen, mint a színház és a filmek közti különbség. Soha nem élveztem annyira a színházat, mint a filmet. Filmszínész szerettem volna lenni, viszont ebben az országban nem tanítanak, csak színházi színészeket tanítanak ebben az országban. Aha. És pontosan ugyanilyen a Twitch meg a YouTube. Úgy érzem magamat a Twitchen, mint egy színházban, nyilván élőben. A YouTube-ra viszont csak azt a tartalmat teszem fel, amivel elégedett vagyok. A végterméket, tudod. Nagyon nagy maximalista vagyok, és nyilván élőben meg bármi megtörténhet. Elmehet az áram. Ilyen dolgok megtörténnek. Igen, ez elég aktuális, nem is tudom, hogy honnan. Viszont YouTube-ra tényleg csak azt teszem ki, ami azt mondom, hogy oké, ez vállalható. Mondjuk általában, tehát hogy nincsen bajom, nagyon, nagyon élvezem a Twitch-et is, meg soha nem éreztem még úgy, hogy fú, na ez rohadt gáz volt. Úristen, most aztán tönkretettem magamat örökre, mert olyat tettem élőben, hogy nem volt még ilyen. Mindig úgy érzem, hogy felelősséget tudok vállalni azért, amit mondok, amit teszek élőben, de mégiscsak más a YouTube, az egy sokkal biztonságosabb közeg ilyen szempontból. Ez itt teljesen érthető. Egyébként én még soha nem gondoltam így bele ebbe az egészbe, hogy valahol csak azt teszem fel, ami vállalható. Nem tudom, nálam általában úgy működik, hogy megnézem az egyik videómat, végignézem, rájövök, hogy Jézusom, mi ez? Megmutatom valakinek, és azt mondja, hogy ez jó. Ez? Így, ja. És így úgy vagyok fel, hogyha én most hozzányúlok még egyszer, akkor ez borzalmas eredmény lesz, hogy ezt ugye már próbáltuk, hogy na akkor átvágom, és akkor elküldöm, és ez a... Én nem értem ebben, mi történt, villogott, fényes volt, hát az előző jobb volt. Hát akkor figyelj, akkor neked tényleg inkább az élő dolog kell, ahol viszont nem tudsz ennyit gondolkodni rajta. Tök érdekes ez, hogy ennyire máshogy éljük meg. Én nagyon szeretem az aktív, azonnali visszajelzést. Egy ilyen nagyon türelmetlen ember vagyok, és így képes lennék átmenni minden egyes nézőhöz is sorba sétálni, mint egy postás, hogy tetszett, mi tetszett, az jó, és így totál végigkérdezni mindenkit minden ilyesmiről, mert akkor lenne meg az elég visszajelzés, hogy igen, akkor ez most jó volt, és tényleg jó, és ugye ez tényleg így kijön a streamekben. Amúgy próbáltad-e már a Genshin más platformon? Hogy ugye Telón, vagy PSN, vagy ilyen helyeken? A Telómon rajta van a Genshin, mert hát azért akarva akaratlanul is az ember elutazik néha, és hát akkor muszáj valahogy megcsinálni a napikat, meg ilyenek. Úgyhogy, ja, Telón játszottam Genshint, katasztrófa, utálom, alig bírom megcsinálni a napikat. Ha már rezint kell költenem, az ős katasztrófa, nagyon szenvedek. Kontrollerrel játszottam az elején, nem tudom, hogy ez számít-e, de már nem tudnék. Ez már majdnem olyan, mint hogyha a PlayStation-en tolnád. Ja, egy izink van, PS4 kontrollerünk van, és ja, azon nyomtam az elején. Nekem nem érzékeli az Xbox kontrolleremet, szóval szomorú vagyok miatta, aztán így írták is, hogy amúgy az Xbox kontrollerrel rosszul megy. Szóval lehet jobb is, hogy nincs semmilyen tapasztalatom vele. Nincsen? Nem próbáltad? Nem, próbáltam, csak ugye nem engedte, mert nekem van egy ilyen Xbox 360 kontrollerem, amit ugye majd később fogsz te is látni a streamben, és ugye ezt szerencsére nem engedte, szóval nekem ilyen tapasztalatom nincs. Mondták, és Telón hogy bírod? Nem fér fel. Nem fér el a telefonra, nem bírom, hát egyszerűen nem tudom rátenni. Tipik. Szóval... iPad-en is játszottam, az még rosszabb, mint a telefon. Szerintem az iPad jó. Mondjuk ugye nekem páromnak van iPadje, és oda be tudja kötni a Nintendo Switch-ének a kontrollerét, és ugye azzal is tud játszani. Meg most kapott nemrég egy Razer kontrollert, ami meg speckón erre van kitalálva, hogy bármivel megy, és az nagyon komolyan, azzal már lehet fanolni. Volt egy kérdés, ami időközben eszembe jutott, és azért fogalmazom meg ilyen szépen, mert elfelejtettem. Hogy
Eszembe jutott, és nem tudom pontosan mi volt az, de... Ez nyos. Várj egy pillanatot. Várok. Nem tudom. Nem tudom, mit akartam megkérdezni. Ja, Semmi igen, gond. igen, igen, megvan. Ugye általában leírom ezeket a kérdéseket, kicsit rákészülök ezekre a beszélgetésekre. Na, most jelen pillanatban ez elmaradt, és így Na szép. fejből merítem a dolgot. Hát, hogyha nem veszik el az áramot, akkor lett volna egy kis szünet, egy olyan 5-10 perc szünet, amíg felhívlak, beszélünk, és akkor gyorsan leírom a kérdéseket egyszerre. Ez így nem történt meg, mert nyilván ott Nem ültem a baj, sarokban, és nem baj. sírtam a sötétben. Úgy sajnálom, ez nagyon kellemetlen amúgy. Ja, de az volt, és nálam azonnal beállt a pánik, hogy az összes biztosítékot át kell nézni, Speedy Gonzales módra leszaladtam a lépcsőn, átvágtam a biztosítéktáblához, és minden jó volt, jöhetett a megnyugvás, és akkor onnantól vártunk. Na, viszont a kérdésem az az, hogy milyen lenne, vagy ugye szerinted a jelenlegi önmagad hogyan reagálna arra, hogyha mondjuk arra kelnél fel reggel, hogy van egy ilyen átlag 100-150 ezres közönséged? Ennyi? Igen, ez a Van kérdés. egy átlag 100-150 ezeres közönségem? Igen. Hát örülnék, hát az, hogyha csak így erre ébrednék reggel, akkor elég szkeptikus lennék, valószínűleg azt hinném, hogy bot támadás áldozata lettem, de hogyha ezt elérném, és aztán erre ébrednék, hát az elég jó érzés lenne. És hogyan Vagy nem kezelnéd? nem tudom, hogy pontosan milyen választ vársz erre a kérdésre. Igazából a kérdés az egyszerűen annyi, hogy hogyan kezelnéd, hogyha egyszer ugye bejönne, hogy full-time streaming, vagy full-time tartalomgyártás, full-time kreator, és hogy mit gondolsz, hogy hogyan tudnád kezelni, mondjuk hogy tudnád elképzelni ugye egy napodat? Mm, Adnám, felmondanék a jelenlegi munkahelyemen, aztán csapatnám, hát nem tudom, nyilvánvalóan kétszer-háromszor annyi contentet igyekeznék kinyomni magamból, mint eddig. Ennyi, ezt csinálnám full time-ba, minden további nélkül egyértelmű, persze. Őszintén nem tudom, hogy egy kis Genshin streamernek mekkora esélye van ilyesmit elérni Magyarországon. Nem tudom. Szerintem totálisan. Merjen nagyot álmodni az ember, én mindig azt mondom, nyilván nem lehetetlen, viszont nem akarom magamat hamis ábrándokba sem ringatni, tehát, hogy így, sima. Bár lehet egyébként jobb hozzáállás az sima, így a magyar tartalomgyártói közösséget nézzük, így az elmúlt pár hetet, hónapot, akkor olyan emberek emelkedtek ki a tartalomgyártók közül, akik úgy állnak hozzá, hogy easy, meg lesz, mert azt akarom. És így Ez a bam. helyes hozzáállás, abszolút, és igazából az, hogy annyi idő alatt eljutottam oda, ahol most tartok, igazából ez is azt igazolja, hogy abszolút lehetséges, viszont nem tudom, hogy hol vannak ennek a határai, tudod, tehát amikor követi az ember a legnagyobb külföldi streamereket és tartalomkészítőket, főleg így Genshinesekre gondolok, mert én nem vagyok variety streamer, én kifejezetten Genshinre specializálódok, majd esetleg Sims-es tartalmat veszek hozzá, de amikor azt látod, hogy még nekik is éppen csak súrolja esetleg a 100 000-es követőszámot a bázisuk, akkor nyilvánvalóan reálisan nézve Magyarországon ennek a töredékét fogom tudni elérni hosszú, kemény munkával. De nagyon pozitívan állok hozzá ehhez az egészhez, különben ha úgy gondolnám, hogy nem lehet, és hogy mondjam, ha úgy gondolnám, hogy nem lehet elérni, amit el akarok érni, akkor nem vágtam volna bele. Valószínűleg el lehet, így amennyit én láttam eddig, hogy Magyarországon, nem tudom, nem akarom megkérdezni, hogy hol laksz, voltál-e már kint Konon, amúgy? Hol voltam-e? Mondokonon. Nem voltam Mondokonon. Nem. Amikor kimész Mondokonra, és hát most nem próbálok túlozni, minden negyedik, ötödik ember Genshines cuccban van, akkor így rájössz, hogy igazából olyan kevés emberhez értél el,
Sokan vagyunk, meglepően sokan vagyunk, tudod, mindig meglepődök, hogy úristen, még jönnek, és még mennyien vannak a másik platformon, tehát, hogy így, mikor meglátod, hogy TikTokon is mennyi Genshines van, meg ilyenek, tehát, hogy Ez így, igen. elképesztő. Mindig azt hiszem, hogy hát most, mit tudom én, kiraktam a nevület videót, na most már aztán biztos mindenkihez elértem, akihez el lehetett. Aztán kirakom a Furina videót, és nyilvánvalóan kétszer annyira felkapott, mint a nevület videó, és aztán ki tudja még mi van. Nyilvánvalóan, amikor kijön majd egy Raiden Shogun videó, akkor meg megint, akkor megrohamoznak a Raiden Shogun fanok. Szóval, Igen. mindenhol ott vannak, mindenhol. Én egy ponton azt hittem, hogy wow, tök jó, vannak ezek a videók, vannak azok a videók, hogy biztos nézik azokat és azokat a videósokat, és akkor ugye kint ülünk, nem is tudom, azt hiszem első, második, vagy harmadik vagy negyedik konom lehetett, ott ülünk, és akkor így hallok egy beszélgetést, hogy ott vannak a cosplayben az emberkék, ilyen, azt hiszem pont a Raiden, Venti és ilyen cosplayekben, és azt még nincs magyar Genshin tartalomgyártó. És akkor így gondolkozok, hogy amúgy ugye rákerestek YouTube-on, TikTokon, bárhol megpróbálták megkeresni, hogy Genshin, nem tudom, magyar, vagy ugye bármi rövidítéssel, hogy rengetegen vannak az emberek. Nálam egyébként, ami a legjobban szokott menni, ezek az összefoglalók, ez a Genshin News, ugye, hogy mi jön kövi patchben. Az mindig a leakek érdeklik az embereket. Mi lesz, mikor jön. Ez a bejelentő után szokott zajlani, ez az 5 perc, hogy kb. Mik lesznek. Leakekről soha nem csináltam videót, és mindig fostam tőle. Ne is. Hát ugye most a Genshinnél nagyon megy ez, hogy bannoljuk az embereket, akik akkontokba lépnek be, akik más akkontokat adnak el, és ugye így játszogatnak a dologgal. Egyébként nagyon durva, hogy ugye a magyarokat nem nagyon szivatják, szerencsére, ugye így el vannak kerülve, mert nem 15 000 ember nézi őket egyszerre, de így külföldiek... Nem tudnak magyarul a mi hajósok. Biztos, hogy van magyar support. Én biztos vagyok benne, hogy van magyar support. Magyar support gondolod? Szerintem nincs. Szerintem minden nyelven van. Tehát, hogy egy-két kémjük van, egy-két magyar kémjük, de szerintem supportot nem kaphatnánk magyarul. Próbáljuk ki, kérjünk egy tiketet, és mondjuk, hogy magyar supportra van szükségünk. Egyébként meglepődnék, de mindenféleképpen abban biztos vagyok, hogy minden országhoz fűződően van valakiük, mert feltűnt, hogy vannak olyan Genshines kollabok, például lengyel Genshines kollab, ami csak lengyel termék. Ez egy Lengyelországban gyártott lengyel termék, ez például egy lengyel ruhabolt, aki kollabol a Genshinnel, és ők is árulnak termékeket. És olyan terméket, amit a Genshin amúgy nem árul. Csak a lengyel bolt. És szerintem minden egyes országhoz hol van ennek a lengyel boltnak a címe? Hogy tudok onnan rendelni? Valami Instagramos emberke egyébként tesztelgetni szokta, gyorsan nézem, hogy ha megtalálom, de... Nem olyan fontos most. Gyorsan ránéztem, hogy van-e. Vagy a másik, talán van még egy, akit követek, ez viszont... Ő viszont nincs megadva, hogy ki, de neki is hivatalos Genshin merchandise-a van, és ez pedig ez a Paimons Boutique. Nem tudom, biztos ismeritek-e, tuti láttátok. Láttatok már olyan felsőt, amin itt egy ilyen szem és egy karakter... Aha, láttam őket. Én borzalmasan magyarázok. Ők például hivatalosan árulnak Genshin cuccokat. Például ez egy hivatalos Genshin merch, amit ők árulnak, ők viszont nem tudom melyik országban vannak, de ugye velük is van direkt kommunikáció a Genshin között, és ezért mondom, hogy tökre nem lennék meglepődve, hogyha ezeket a kollabokat a supportok rendeznék le így országonként. Ja, egyébként lehet, van benne valami, amit mondasz. Nem bánnám meg, szerintem úgy kéne minden országnak legyen hivatalos tartalomkészítő, és most én nem tudok róla, hogy nálunk lenne bárki hivatalos Genshines tartalomkészítő. Hivatalosról. Aki szerződést kapott, szerintem olyan nincs is. Szerintem sincs. Egy ilyen full extra szerződést kapott. Meg így szerintem ezekben a kisebb országokban, ahol nem egy ilyen szokványos nyelvet, tehát ahol nem angolul beszélnek. Vagy kínaiul. Jó, igen, de hogy így
mit tudom én, Magyarországon, Romániában, Lengyelországban nem hiszem, hogy vannak hivatalos tartalomkészítők, de előbb-utóbb lehet, hogy ki fogja magát akkorává nőni a Genshin, hogy lesznek. Főleg, hogyha megjelenik a Genshin anime, az sokat fog dobni szerintem. Az biztos, ez így csillagos égig fogja repíteni az egészet, és akkor majd rájönnek, hogy van játék is belőle. Komolyan! Eddig hol volt? Az elmúlt 5 évben hol volt? De hol voltál? De egyébként Magyarország biztos a szíve csücske a Genshinnek, már pereltek erre mifelénk. Méghozzá zenész pereltek, mert lemásolt egy az egyben egy zeneszámot, és ugye nem volt ezen copyright, és nagyon vicces, az előadó törli a Genshin-es kommenteket a videó alatt, mai napig fent van YouTube-on, szóval valószínűleg kiperkálták ugye a témát. Mi a kifizették a copyrightot, és Twitterre kiírta az úriember, hogy mi a fasz játszak Magyarországon ezzel a játékkal, ki ismeri ezt? Az igen, és értelmiség. Hát! Egyébként próbálom nem mondani a nevét, majd leírom nem neked kell, lényegtelen, hogy ki az, annyira nem izgat. Nagyon nagy zeneszerző lehet, hogyha lopja a dalait. És várjál, azt hiszem 3 szót énekel, mond fel a dalra, és egy 1 perces Genshin dallam lejátszódik a háttérben, és csá. Ez az albumja vége. És ez így biztos, hogy a Hoyoverse-nek volt már kapcsolata Magyarországra, szerintem fenn is vagyunk tudod a nagy fekete listán, így a tetejére feltéve, hogy... Nem, hát tudod, hogy mennyire szeretik a kínaiak Petőfit. Tehát, hogy így bekerült a Genshinbe is, úgyhogy van remény számunkra. Ezt el is felejtettem, de tényleg. Na, de felajánlhatna azért a Hoyoverse az ekkora tartalmakért, ilyen rengeteg valamiért, némi Prime-ot, vagy egy pár száz vist, szerintem pont elég lenne. Egy pár száz vis, elfogadom. Mennyi kell egy C6 karakterhez? Pont hallottam, hogy számoltál. 1280 fét kell hozzá, az kiszámoltuk, hogy 204.800 primogem, ha jól emlékszem. Na, hát akkor egy ennyit küldhetnének úgy hetente. Szóval, hogy... Kit C6-olnál? Egyből? Hát szerintem egyből Bajzsút. Utána meg Furinát. Bajzsút? Wow, meglettél. Most a 2 közül kell választani, akkor én hamarabb Bajzsút. Nem tudom, én nagyon szeretem a healer karaktereket. Valamiért a healer karaktert jobban élvezem, és jobban szeretem, mint a DPS-eket. Na, te Krizsóval nagyon jóba lennél. Krizsó, hallod ezt? Na és van egy utolsó kérdésem, mert úgyis átcsúsztunk az időn, és szerintem ez lesz a legérdekesebb, hogy közben elolvastam a kommentet, megidézted az úriembert. Hogy egyébként, hogyha mondjuk így szerződésszerűen elhívnának egy ilyen stúdióhoz, hogy ott tudsz tartalmat gyártani, akár így munkaszerűen, akkor egy ilyenbe belemennél le. Hát attól függ, hogy milyen tartalmat kell készítenem. Én döntöm el. A jelenlegi. Micsoda? A jelenlegi. A jelenlegi? Igen. Persze, örömmel. Hogyha nem szólnak bele, hogy mit csinálok, én csinálom, minden további nélkül. A stúdiók nem szólnak bele, hogy mit, hanem hogy mennyit. Ugye meg lenne határozva egy mennyiség. És hogy például tudnád úgy csinálni, hogy muszáj lenne teljesítened 2 videót egy napra, nem, egy videót meg egy streamet egy napra. Nem tudom egyébként. Tehát, tipikusan olyan ember vagyok, akinek, hogyha valamit már muszáj csinálni, azt nem élvezi. Hogy ameddig valamit kezdtelésből csinálok, akkor abba 200%, és imádom, viszont onnantól kezdve, hogy valami ténylegesen egy kötelezettséggé válik, akkor I lose interest. Úgyhogy lehet, hogy ostobaság lenne. De azért elgondolkodnék rajta, nem lenne hülyeség. Ezt csak ezért kérdezem, mert ugye régen volt egy ilyen mozgalom, hogy a tévébe be akarták tenni a gaminget. Igen. Nagy magyar tartalomgyártókat összeszedtek, ugye mint például Sirius-t, és akkor így csináltak egy tévés csatornát, ahol őket nyomták, és élőadásban mentek. Nem tudtam erről. Annyira nem vagyok képben azzal kapcsolatban, hogy mi megy a tévébe, fogalmam sincs.
És a tévé miatt tudom nyilván, szóval hogy azt a tartalomgyártóktól így áthalogatva Aha. tudom. Egyébként az azért érdekelt, mert én általában egy nap csinálok kettő short videót, ami van, hogy csak gyors tartalom, és ugye egy streamet, hanem kettőt. És amellett még stuff, de hogy egyébként nekem például egy ilyen ez tök jó lenne, mert akkor ott vagyok és azt csinálom. Nekem például pont ez a baj, hogy nem vesztem el az érdeklődésem benne, hanem legalább annyira összeszedne, hogy ezt csináljam, és ne valahol máshol kalandozzak, mert van, hogy elkezdek videót vágni, és azt veszem észre, hogy nem tudom, CSI helyszínelőket nézek TikTokon. Szóval... Igen, valakinek szüksége van erre, hogy egy ilyen szervezettség legyen az életében. Mások vagyunk. Például azért költöztem át a hálószobámból totálisan egy másik szobába, mert ha ott vagyok, tökre kitelik, hogy nincs kedvem, és lefekszem. És ugye... Abszolút, nagyon egészségtelen, hogyha ugyanott van úgymond a workstation-öd, mint ahol alszol, ez tarthatatlan. Hogy korábban egy szobás lakásban laktam, és abszolút tarthatatlan volt. Kell erre a külön helyszín. Én már azon a ponton vagyok, hogy azon gondolkozom, hogy streamelni akarok egy helyen és játszani egy másikon, mert hogyha itt ülök le játszani magamnak, akkor eszembe jut, hogy amúgy én most bekapcsolhatnám a kamerát, és beszélhetnék a mikrofonba, és tökre mennék előre, de akkor már meg nem élvezem a játékot, mert a közönségre jobban figyelek, mint a sztorira. Igen, teljesen más. Egyébként mióta elkezdtem streamelni, van is egy ilyen furcsa érzés bennem, hogy amikor úgy gensinezek, hogy nem streamelek, ahhoz társul egy ilyen bűntudat. Pedig amúgy, ami tök rossz, mert ez a komfortjátékom, de úgy érzem, tudod, hogy így nem használhatom el arra a szabadidőmet, hogy a Genshinbe felemésztem azokat a tartalmakat, amiket streamelnem kéne. Ha? Ja. Mondjuk ebbe így van valami, hogy nem csinálom meg nem csinálom meg az eventet, mert hogyha streambe csinálnám meg az eventet, akkor látnám mindenki, és ez úgy jobb lenne. Hát igen, meg mit tudom én, az ilyen story questek. Előtte mindig olyan lelkiismeretesen haladtam a story questekkel, most meg csak gyűlnek a story questek, hogy nem, ezt streamelnem kell. Aha. Egyedül a felfedezés az, egyébként jó is, hogy így csinálom, mert én a felfedezést élvezem legjobban a játékban, ládákat gyűjtögetek, 100%-olom a mapát, ilyenek. Ezt nem szoktam streamelni, ez az, amit megtartok magamnak komfort kikapcsolódásnak, azért is, mert ugye térkép alapján haladok, és ehhez már 3 monitor kéne nekem, hogy a játékot is nézzem, a streamet is nézzem, és az interaktív térképet is nézzem egyszerre, úgyhogy ezt már nem bírnám élőben. Aha. Mondjuk teljesen érthető, szóval ez így teljesen érthető. Ja. Amit én általában így nem tudom, nekem ez a felfedezés az, amit én meg a legjobban szeretek streambe csinálni, mert ismételten elkalandozom közben, és van, hogy belefutok egy questbe, és megtetszik, és hirtelen csak azt veszem észre, hogy végigfutottam egy main story questen, ami mondjuk 4 óra volt, de amúgy ezt a ládát hol hagytam. És akkor... Ja, igen. De ez rendben van odáig, ameddig ezt nem streameled éppen, vagy tehát, hogy amikor csak úgy el vagy. De hogyha más kötelezettségek lennének közben, akkor szívás. Már azon a ponton vagyok, hogy nem gensinezek abszolút, hanem streamelem. Hogy így bármit csinálok benne, az kihagyott tartalom. Szóval így, amikor így ott vagyok, hogy bekapcsolom a játékot, akkor általában indítom is a streamet, és amikor így fáradtabb vagyok, akkor szoktam általában TikTokra streamelni, mert ott beszoktam kapcsolni ezt, hogy a chat felolvasódjon, és ugye nem is nézem a chatet, hanem felolvassa a bot. Aha, ez és akkor csak így mindenki mondhat, amit akar, meg volt már olyan, hogy elkalandoztam, és néztem valamit, és gondolkoztam, és ilyen pár percig nem beszéltem, ami nálam azért egy ritka dolog, ritka veszélyes dolog, csendben vagyok, és akkor így tökre elbeszélgetett a chat. Például mert volt olyan, hogy beszélgetni akartam a chattel, és elbeszéltek mellettem, és ők el voltak a saját kis univerzumokban, és én meg így kérdezem tőlük a dolgokat, látom, senki nem választ, és így gondolkoztam, hogy szerintem
tudom, hogyha most így elsétálok, és visszajövök 10 perc múlva, akkor csak azt veszik észre, hogy csend lett, és így mondjuk megállt a karakter. Na, de Hát tényleg, figyelj, a lényeg, hogy ott voltak és jól érezték magukat, hogy mitől, az már lehet, hogy mindegy. igen, igen. Egyébként ebben teljesen igazad vagy, ameddig jól érzik magukat, addig tök oké. Ja. Meg egyébként tök érdekes ez a chat dolog, mert hogy én az elejétől fogva olyan vagyok, én felolvasok minden chat üzenetet. És nyilvánvalóan, ahogy nő a nézettségem, Ez egyre úgy nehezebb. ez egyre nehezebb, és olyan rosszul érzem magamat, mikor valakinek kihagyom az üzenetét, és így például most is, amikor gyorsan átvettem a helyet, volt, hogy például valaki írt, hogy nem olvastad fel az üzenetem, és jaj ne, és gyorsan keresem vissza, hogy jaj, kinek nem válaszoltam, nem akarom, hogy bárki személyeskedésnek vagy és nyilván ezt meg kell tanulnom idővel helyén kezelni, nem fogok tudni mindig minden üzenetet felolvasni, de olyan rosszul érzem magamat, mikor jaj, valakinek nem tudom odaadni ugyanazt a figyelmet, mint egy másik nézőnek, pedig amúgy szeretném. Ja. De, ahogy észrevettem, így a nagyobb emberek, ugye nagy napi szinten, ugye 4-5-6 órás streamelő embereknél, hogy ez átmegy oda, hogy ugye vannak ezek a kiemelt üzenetek, az egyre több fontba kerül, és a kiemelt üzenetet úgy, ahogy átnézi. De mondjuk, ha van 1200 ember aktívan élőben ott, és az 1200-ból mondjuk 600 ír, akkor úgy vagy vele, hogy Igen. ez így off. Nagyon szépen köszönöm amúgy a követéseket rengeteg embernek, és azt szeretném mondani, hogy szerintem átugorhatunk egy pár perc WC és egyéb szünet után a profil etekerő versenyre. Közben hozzáálltalak téged a táblázathoz, Jó, befejezem a mindjárt táblázat megnézem. alját,